Sziasztok, újra Alex vagyok, és ez itt a Minecraft. Azt hittem, hogy be volt állítva a kamera, de addig olyan sokat játszottam, közben be se volt kapcsolva. És nagyon durva volt, oda volt írva, hogy szó szerint felsültél. Szó szerint. Most szó szerint azt mondja. Na és meg kell keresni a cuccaimat. Ja, és ez a második rész. A vándor. Várjátok. A vándor. Második rész. Hideg tél. Nagy hidegség. És fölégett a cuccai. Sziasztok, Sirius vagy. Hello, Sirius vagyok. És egy újabb tutorial videóval érkeztem. Bocsánat, hogy csalok, de csak egy kéne. Mindegy. De muszáj volt. Látjátok, milyen muszáj volt? Hányták nyeltek? 1, 2. Miért raggolsz? És ott van a csomó szintem. Kellett most már felsőn. Tojjá. Cukor. Nem a cukor, mert fölé mentem. Így elmentem, azt hiszem, vagy nem. Na, mondom, sem emlékszem. Azt is mondtam, hogy ha tetszik a sorozat, csináljam, ne hagyjam abba, írjátok meg kommentbe, ha jó vagyok, és csináljam tovább ezt a vándort. Amúgy nem muszáj, csak ha ti akarjátok. És kezdhettem előről ezt az egész életet. Neked újra kell kezdeni? Te, buzít faszokból köcsög. Szobd le a faszom. Ott miért van világítás? Sok nem. Befákjáztam. Ma jó 10 percnél kilépek. Nem, de akkor menj. 1 percnél 3-4. Úristen. De jégre kár, hogy nem engedi. Jégel szoktam már. Orange. Miért jöttél ki, orange? Hogy van levegő. Eltűnt. A víz alatt nem lehet találni. Fuck you. Itt vannak a tintafaszok. Utálom a tintaalakat. De most hangosabban fogok beszélni, mert eddig szerintem nem hallottatok. Ugye érdemesnek tellekem esztelen nő. Jaj.
Spring. Vörös. Most csak baromkodok. Ez a rész a baromkodásomról szól, hogy milyen barom vagyok. Jó? Akkor jó. Oda kell érnem a naphoz. Aztán a naphoz. Hagyjuk a tíznek. Most mást akartam csinálni. De ha nem volt beállítva a kamera, pedig tök jókat csináltam közben. Kár, hogy lemaradtatok. Holnap futball alig nem fogok tudni csinálni harmadik részt, de megpróbálom ma. Tudjátok, megpróbálom, hogy így nem homos része, én azt nem szeretem. Egyik gyerek mondta, aki dadogós, de nagyon, hogy ő fogod csinálni egy olyan, hogy egy téli fáról átmegyek egy dzsungelfára, és ott lesz a lakásom. Na, így mondta szó szerint. Na, ez a rész ennyi lett volna, most nincs kedve, nem volt kedvem folytatni. Sziasztok!